Babics Mihály, csak posta voltál. Török Tünde hangján. Ki úgy véled, nyomot hagysz a világnak. Kérdezd a szőnyeget, mely dupla lábad nehezét unja, s rímét ismeri. Marad-e rajta valami magadból, vagy csak az utcán cipődre ragadt por, amit emlékül továbbadsz neki? Aztán menj ki, és kérdezd meg az utcát, melyet oly égve, és merengve futsz át naponta többször, hogy már azt hiszed, minden ház lelked mély színeit itta, s lelked rongyait lengi mindenik fa, s a sarki szél is tégedet sziszeg. Kérdezd és olvasd, amit rájuk írtál, s vedd ki a szélből, mit beléje sírtál, mint gramofonba, mely megőrzené, miről beszélnek. Régi otthonatról, s a vadhegyekről, melyek alul egykor közéjük jöttél, s amelyek felé emléked visszanéz közülük. Ez vagy te. Ez az emlék. Egy csöpp fogaras vagy Pest közepén. Azt hordasz és vetítsz, ha árnyat festesz a város falára, az csak a hűvös havasoknak árnya, mely rád tapadt, s amelyet közvetít. Nem, hiszen ott is csak valaki voltál, és a hegyekkel egy csak ott se voltál. Mi voltál ott? Keresd tovább magad. Ott nyájas szőlőtőkéket cipeltél, és a barbár csúcsoknak nemet feleltél, mert szülőföldet felelt általad. Nagyapád háza, s a szelíd Dunán túl. De abban se lelheted igazából magad lelkét, lázadós ieder. Más voltál ott is. Más táj, messzebb utak voltak, még amik rajtad áthúzódtak, s csak posta tudtál lenni, és meder. Élet egy gyenge szál, amellyel szőnek a tájak, s múlt dob hurkot a jövőnek. Amit hoztál, csak annyira tied, mint a por, mit lábad a szőnyeken hagy. Nem magad nyomát veted, csupa nyom vagy magad is, kit a holtak lépte vet.